Sziasztok srácok és lányok, ebben a mai videóban Squid Game-ezni fogunk Robloxon. Egyedül én leszek a player, ők pedig NPC-k. És hát menjünk az első játékra. Holnap kezdődik a Shrimp Game és a Jump Rope vs Key, vagy Key vs Knife. Remélem megnézitek, mert nagyon szeretném látni, hogy sokan támogattok. És köszönöm azt a 3 követőt. Szóval, hát játszunk. Az első kör meg volt. De nem sokan maradtunk életben. Meg sokan vagyunk. Players have 30 seconds to vote. Step on the X side to stop the games. Jöjj, szavazni kell? Melyikre menjek? Megyek erre. Szerintem ez... inkább folytatom. Én is kaptam ilyen szét. Kört. Moving to the next round. Lesz next round. Semmi, csak itt leszünk. Ó, fofos. Menjünk. Bum. Megcsináltam. Player 124. Jó, ügyes.
De miért sírsz? Ne sírjál. Jó, menjen. Megcsináltuk. Hát nem sokan haltak meg, hogy hallottam. Mondtam. Megint szavazás? Mire menjek? Hogy jól számoltam. Szerintem 110 vagyunk. Jól számoltam. The games will continue. Go to the round 5. Migo has 4 rounds until it ends. Elfelejtették a zenét. Ja nem. Menjünk. 6 player or less. Gyere be. Three more. Meghaltunk. Nem. Ringa. Oh, 4 players. Nah, man. Nah. Come on, someone come in the fucking. We are gonna die. Kevesen vagyunk. Three player. Three. Come on.
Menj. Kettő ember, gyerjen, kettő. Smile, big dig energy. Hát, srácok, remélem nem halunk. Yeah! Megnyertünk. Jó sokan meghaltak azért. Hát akkor... Hát, srácok, ezt folytatjuk. Mi ez? Ez a Monkey Wars! És fel kell ugorni, hogyha megrosdásodik. Aha. Le lehet lakni valakit? Szívás. Csak úgy esnek a playerek. Szerintem én leszek a következő, mert innen nem tudok átugrani. Légy, ne engem. Ott is, itt nem. Tudtam, hogy ott fog... Spectatorek. Kinek szurkoljunk? Hát akkor... Ennyi lett volna ez a videó, remélem tetszett. Ezt kirakom valamikor, na. Puszi, sziasztok!